azok között odabent, akárhányan is vannak, akkor is egyedül érzi magát. És a lelke mélyén egy kis boldogság után vágyik. Boldogság. Milyen szépen is hangzik. Elnézést, már egy kicsit elkalandoztam. Jaj, de hogy? Nem, kérem folytassam. Olyan jól esik igazat hallani. Tudja, azt hiszem, hogy magának a legnagyobb korombaságot is meg tudnám bocsájtani, mert őszinte. Mondja csak, ha most pillanatra mindent elfelejthetne. És hogyha én csak egy olyan kis egyszerű lány volnék, akkor mit csinálnék? Hogy mit csinálnék? Akkor a karomba kapnám azt az egyszerű lányt. És azt mondanám annak az egyszerű lánynak, hogy vedd fel a szép ruhád, a kicsikét, a besötétedett eljövök én, kocsiba ülve messzi robotunk, kirúgunk a hangon, és rosszal kodunk. Be